Nagyon remélem, hogy ismeritek Ézóposz meséjét a csökről és a hangyáról, amit aztán egy La Fontaine nevű rocker feldolgozott. És végül én csak más szempontból. Nagyon remélem tűritek a hexametert is. Az a címe, hogy Tücsök gőg. Tél korbácsa suhog rajtam, tüzelőt se szereztem, nem, hogy még spájzoltam volna, hogy enni legyen mit majd, amikor hegedűm nem tart el már. A falon túl ifjú hangyák csámcsognak, s buzgón helyeselnek vén apjuknak, amint rajtam köszörülve a nyelvét példálózik. Lám, így végzi a lusta zenész, mert nem szerzett semmit, de rogált neki mindig a gyűjtés. Őt a kor, engem az éhség sorvaszt el, s e világból nyilván nem vihetünk hegedűt se vagyont se magunkkal. Ő neki hangyamogó kis utódai szerte szaladnak majd az örökséggel, s mind tőlük, mind a világtól elfeledetten rathad már a szegény, amikor még rám sokan emlékeznek. Jaj, de tudott hegedülni!